Gábor, mire vagy a legbüszkébb? Azt hiszem talán 2 vagy 3 éves lehettem, amikor az első dalt meghallottam kölyökként, és van egy ABBA dalszöveg, ami arról szól, hogy sokkal előbb tanultam meg táncolni, mint járni, és sokkal előbb tanultam meg énekelni, mint hogy beszélni. A zene nagyon korán megfertőzött, és valahogy a mai napig a legerősebb inspiráló dolog. Tehát a mai napig úgy hat rám, ha meghallok egy dalt bizonyos műfajokból, hogy nem tudok nyugton ülni. Milyen érdekes, ebből a szempontból talán kétfajta ember van, aki csendben szeret vezetni, tehát nem akarja, hogy semmilyen külső körülmény zavarja, és a másik, aki meg szinte üvöltve hallgatja a zenét, vagy legalábbis mindig szól a zene az autójában. Nem gondolom, hogy kérdés lenne, hogy te melyik kategóriába tartozol. Egyébként nagyon vegyes, mert hosszú éjszakai vezetések során nyilván nagyon szeretem, ha szól a zene, de mondjuk egy koncert után, ha vagyok, akkor beülök, és semmi más nem akarok, csak csendet. Van egy playlisted vezetéshez, játéklistád? Egyébként nagyon jó kérdés, mert én alapvetően nagyon szeretem a 70-es, 80-as évek funky vagy diszkó zenét, azokra egyrészt nagyon jól lehet vezetni, mert nagyon kellemes hangszínek vannak benne, másrészt meg valahogy inspirál is arra, régen a gyors vezetésre inspirált, ma meg már arra, hogy nyugodtabban, ahogy amerikai filmekben látod, hogy van is ez a kifejezés, hogy cruisingolnak, tehát csak így beülök és nem sietek. Sokat ülsz autóban? Nagyon sokat. Alapvetően sokat járok vidékre is zenekar kapcsán, meg Budapesten is sokat, és egyre jobban szeretem a budapesti közlekedést is, annak ellenére, hogy néha csúcsforgalom van, mert hogy ráérősen bekapcsolom a zenét, persze ha rohanni kell, akkor nyilván nem olyan jó. Azért kérdezem, mert hogyha az ember sokat ül az autójában, akkor az egy idő után akár irodaként is tud működni. Te onnan szervezed az életedet? Te szervezed az életed bizonyos elemeit az autóból? Ez abszolút igaz, és ráadásul amióta felfedezték a kihangosítót, ez érvényes a zsinoros kihangosítóra, vagy a Bluetooth kihangosítóra, azóta én mindig ezt használom, egy fix helyen tartom a telefonom, ugyanis az összes eddigi balesetem vagy koccanásom az kizárólag abból volt, hogy nem az útra figyeltem. Életem legelső az egy árokba borulás volt, apámtól örököltem egy Trabantot, és akkor abban még magnó se volt. Viszont annyira hiányzott a zene, hogy volt egy elemes magnó, nagy góliát elemekkel feltöltve, azt beraktam a hátsó ülésre, és véget ért a kazetta egyik oldala, és gondoltam megfordítom, mindezt menet közben. Hát sikerült a megfordítás után az árokban landolnom. Na most onnantól kezdve még volt néhány koccanásom, az mind annak köszönhető volt, hogy SMS-t küldtem, hogy a telefon nyomkodtam, és azóta nálam ez szabály, hogy ahogy beülök, vagy lenémítom, és nem is foglalkozom vele, vagy oda teszem a műszerfalra. Tehát, hogy kézzel elérhető közelségben. Igen, hogyha megfelelően koncentrálsz a vezetésre, akkor tényleg minimalizálni lehet a balesetnek a kockázatát, meg annak, hogy bármi történjen. Abszolút, és ráadásul azon kívül, hogy a telefont is mondom fix helyre teszem mindig, megpróbálok semmi másra nem figyelni. Tehát ha az autóban utasok ülnek is, akkor nyilván beszélgetünk, de megpróbálom nem levenni az útról a szemem, mert az összes, mondom, koccanás nem csak nekem, szerintem másnak is ebből történik. Énekelsz vezetés közben? Soha. Hát az katasztrofális lenne, még saját magamnak is visszahallgatni.